Magyarországon a gyermekek 40%-a túlsúlyos, közel 20%-uk pedig már elhízottnak minősül. Ez utóbbi már betegséget jelent, nem csak egy egyszerű állapotot, mondta el dr. Újhelyi János gyermekorvos. A gyermekkori elhízás kezelése összetett, több szakember együttműködését igénylő feladat, hiszen az ilyen gyermekeknél több betegség kialakulásának kockázata is jelentős. Nem csak arról van szó, hogy egy több súlyt kell cipelni a gyereknek, hanem ilyenkor teljesen átrendeződik az anyagcsere, és ilyenkorban alapozódik meg az a sok betegség, amely aztán vagy már gyermekkorban kijön, de felnőtt korban mindenképpen jelentkezik. Ezek az anyagcsere változások, amelyek a koleszterin anyagcsere, a magas vérnyomás betegség és a kettes típusú cukorbetegségnek az alapjait szolgálja, és hát ugye ezek pedig rizikó tényezői az úgynevezett szívérendszeri betegségeknek, de ugyanúgy hozzá lehet tenni, hogy a mozgásszervi betegségekhez is hozzátartozik az elhízás. Az ennek következtében fellépő egyes betegségek, mint például a cukorbetegség, nagy mértékben rontják az életkilátásokat. Ennek a betegségnek két típusát különböztetjük meg. Az inzulinfüggő, úgynevezett egyes típusú, elsősorban a gyermekeket és a fiatal felnőtteket érinti, míg a kettes típusú cukorbetegség jellemzően idősebb felnőttkorban alakul ki. Azonban egyre gyakrabban találkoznak a szakemberek ezzel a típussal a gyermekek körében is. A kettes típusú cukorbetegségnek a háttereiben leginkább a környezeti tényezők állnak. Ami környezeti tényezők, szerintem a Viscsaból is ez folyik, de ismét megismétlem én is, az étkezés és a mozgás. Ezt a kettőt kell összehangolni. Felsorolásképpen tudom azt azokat a dolgokat mondani, amik hiányoznak a mindennapi életünkből, az, hogy például egészségesen étkezzünk, nagyon-nagyon sok segítség van ehhez, itt is a technológia világa ide is betört, hogyha valaki tudja ezeket, megtalálja, akár applikációkat, akár weboldalakat, akár YouTube csatornákat, akár Instagram, ahol mindig kaphat a beteg segítséget arra, hogy pontosan mit kell lennie. A gyermekkori elhízás elkerülésére az egészséges életmód jelenthet megoldást, ezért nagy a szülők felelőssége. Fontos megértetni velük és a gyerekekkel, hogy nem diétázni kell, hanem életmódot váltani. Ebben nagy segítséget adhatnak például a különböző táborok. Itt megismertetik a gyermekeket a kiegyensúlyozott, egészséges táplálkozással, valamint megmutatják a számukra legkedvezőbb mozgásformákat is. Ezáltal megalapozhatják az egészséges felnőttkorukat, mondta el televíziónknak dr. Kántor Irén.